Egy felelősségteljes gazdi tudja, szilveszterkor különös figyelmet kell fordítani a házi kedvencére. A kutyák ugyanis nem tudják értelmezni a tűzijátékot és a petárdát, nem tudják összekötni a szórakozással, nem látják benne a szépséget. A szilvesztert egyfajta világháborúként élik meg a hirtelen hangrobbanások és éles fények miatt. A házi kedvencek ilyenkor pánikszerűen menekülni kezdenek. Ilyenkor nincs akadály, tehát egy normál, kiegyensúlyozott kutya is képes akkora pánikba kergetni saját magát, hogy gyakorlatilag bármin keresztül tör, tehát legyen az egy üvegajtó, legyen az egy kerítés, ami egyébként megmászhatatlannak tűnik számára. Sokszor láttunk olyat is, hogy kitörve a kerítést úgy próbált menekülni a kutya valami elől, amit nem lát, amit nem tud, hogy mi az, és nincs hova. A szerencsésebb állatok egyébként megúszták balesetek nélkül, ők általában 2-3 nappal a petárdázás tűzijáték után kerülnek elő, amikor már elcsendesedett minden és előmerészkednek. Ez a szerencsésebb eset. De sajnos vannak olyanok, akik annyira messzire jutnak az otthonuktól, esetleg csip nélkül, hogy soha nem találnak haza, és hát sajnos rengeteg van, akinek az életébe kerül ez a tűzijátékozás. A lakásban tartott kutyák is sokkot kaphatnak, epilepsziás rohamok léphetnek fel. Számukra a bőséges vacsora, a gazdi jelenléte, a felhangosított tévé vagy zene, a leengedett redőnyök és a nyugi cseppek jelenthetik a megnyugvást. Embereknek való nyugtatót azonban soha ne adjunk az állatoknak. Az állatvédők egyöntetően és határozottan arra kérik a gazdikat, ilyenkor soha ne kössék láncra az ebet, a kint tartott kutyákat zárják biztonságos helyre. Akik szabadon mozognak, ugye az ő esetükben fontos az, hogy ha nem is engedik be őket a lakásba, bár azt gondolom, hogy egy éjszakáról van szó, tehát igazság szerint akár egy előszobába is el lehet helyezni az állatot, hogyha az életéről van szó, de minimum egy garázs, egy fészer, egy különálló, zárható épület, ahonnan nem tud kitörni, ahonnan nem tud elmenekülni. Abban az esetben, hogyha a kutya szabadon van kint, egyedül adott esetben, és nagyon fél a tűzijátéktól, számára ugye nincs akadály, tehát akár egy kerítés, akár bármi. Sajnos találkoztunk olyan esetekkel is, amikor ugye felakadt a kutya a kerítésen, és ez ugye a halálához vezetett. Láncon tartott kutyák esetében pedig extra veszélyes, hiszen nekik még az a lehetőség sincs meg, hogy meneküljenek. Ha mégis el tudják szakítani a láncot, akkor pedig az egy plusz extra veszélyforrás, hogy a nyakukon lóg valami. Úgyhogy tényleg próbáljuk meg az ő helyzetükbe képzelni magunkat. Ők olyanok, mint a gyerekek. Tehát ez az egyetlen egy éjszaka van gyakorlatilag az évben, amikor nem tudunk nekik maximális biztonságot nyújtani lelkileg, úgyhogy legalább fizikailag tegyük ezt meg. Az állatvédők azt hangsúlyozzák, a legnagyobb problémát nem is a 15-30 perces városi tűzijáték okozza, hanem az estétől reggelig, vagy akár napokig tartó lakossági petárdázás és pirotechnikai eszközök használata.